hívja közel az egyház fenntartásához, tudom, hogy a papa békesség emberen nem visszáll. Arról, hogy a magyar népet papok tanították egykor az iparra és a földművelésre. Ezek gondolataiban vizsgálatosak. Hiába raktam rá az ember szint erős bilincsei, nagy szeretetel töredékei, hiábosság. Valóban Szent Istenünk minden szentsi forrása, kérünk szentelben ezt az adomány, áldozz el szent lelkedet, hogy számunkra a mi Urunk Jézus Krisztus teste, élet, hálót megtörte. Tanítványnak adta, és így szól. Vedd meg, és